Könyörögjünk! Istenünk, Teremtő Úrunk, tekints most ránk, akik ezen emléktáblánál tiszteletünket és hálánkat akarjuk kifejezni. Vincalmat meccésatyára emlékezünk, hálás szeretettel állították ezt egykori diákjai. Amandatja példájára figyelünk, hogy megtanuljuk önzetlen szeretetben és követni őt, ahogy ő Krisztus követője volt, a mesteri, aki életét adta övéért. Engedd, hogy fiat példája elevenen éljen bennünk, és hogy életünk gyümölcsöket teremjen. Áld meg, Istenünk, ezt az emléktáblát, legyen jelen örök isteni szeretetednek, amelyet irántunk folytonosan tanúsítasz, és ahányszor csak rátekintünk, emlékezzünk is erre a szeretetre, Krisztus, a mi Úrunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Isten békéje, amely minden értelmet meghalad, őrizze meg szíveteket és elméteket a Jézus Krisztussal való közösségben. Amen. Adja meg ezt nekünk a mindenható Isten,